Sziasztok, sziasztok! Mai videóban galambokról lesz szó. Kezdjük itt alul. Itt van egy debreceni pergő, tojó, itt a párja, ő a hím, és debreceni pergő. Akkor itt van fent egy páva hím, ül a tojáson, meg is mutatom. Ott a tojás. Ott a tojás alatta. Nem is zavarom. Itt van fent egy debreceni pergő pár. Itt van annak a pávának a társa. Ő a tojó. És neki, a barnának fenn van a padláson a párja, és ül kettő fiókán, rakok belőlük képet. Itt van egy újabb pávapár. Ő a tojó, fehér. Ő a hím. Alattuk is van egy tojás. Itt van egyedül, ő egyedül van, nincs párja. Egy debreceni pergő, neki nincs párja, és hím. Hát a mai videóban ennyi lett volna. A következő videóban részletesen bemutatom, hogy ki hányas, hány éves, és a nyúlakat is be fogom mutatni, és ennyi lett volna a mai videó. Sziasztok!